Wie ein Pfeil zieht sie vorbei. A századforduló hangulatát idéző program várta a látogatókat szerdán délután a Hévízi Deák téren. A német származású nyugdíjas kintornás Papeluc egy órás koncerttel szórakoztatta a helyieket és a turistákat. Papeluc az egyik leghíresebb verklis, és hát gondoltuk, nagyon összeillik a kávézónknak, Sziszi kávézónknak az egész egyéniségével, így gondoltuk, hogy meghívjuk. Igazániból ő több kisebb településülésen is megállt már, és hát most hozzánk látogatott el. A kintornás rendszeres résztvevője a Nemzetközi Verkli Fesztiválnak. Idén különleges módon szerette volna népszerűsíteni a verkli zenét és a keszthelyi rendezvényt, ezért kerékpárral érkezett négy országot átszelve, 1062 kilométert tett meg keszthelyig, és közben több helyszínen is megállt zenélni hangszerével. Arra gondoltunk, hogy meghívjuk őt Hévízre is, hogy zenéljen itt nekünk, meséljen egy kicsit arról, hogy mi az ő elképzelése erről, főleg azért, mert ő gyakran járt Hévízre már korábban is, nagyon szereti a tavat, a tófürdőt, szívesen mártózik meg a mi csodálatos tavunkban. Hévízen az elmúlt évek alatt több ízben láthattunk, hallhattunk egyszálgitáros vagy utcazenészeket hasonló formában, különböző helyeken koncertezni, ezzel is elérhető közelségbe hozva a kultúrát a fürdőváros lakói és vendégei számára. Hévízt is nagyon szeretem, minden évben szívesen jövök. Elsősorban a világhírű fürdő és a kedves emberek miatt, akik idén hallottak a biciklis utamról, így ők is meghívtak, hogy verklizzek nekik, amire szívesen mondtam igent ilyen szép környezetben. Papeluc szívesen mesélt a Christian Wittmann által épített hangszerről, a verkliről, és lehetőséget is adott a bátrabbaknak, hogy verkliét kipróbálhassák. Búcsúzáskor pedig mindenkit meghívott, hogy produkcióját megnézzék a hétvége során a Nemzetközi Verkli Fesztiválon.